Sziasztok! Renáta vagyok, és Japánból jelentkezem. A Wakuza teaültetvényen voltunk, és egy nagyon jó hotelben jártunk, ahol ki lehetett menni a teaültetvényre, és lehetett teát is szedni, ami egy igazán különleges élmény látni a hegyeket és a gyönyörű teahozokat. A teák után pedig játszottunk egy nagyon jó talált ki a teát, mit iszol játékot, ami szintén egy kicsit nehéz volt, de aztán csak megoldottuk páran, hogy melyik tea igazából melyik. Ez egy nagyon kis helyes területe Japánnak, nem igazán járnak itt turisták, úgyhogy éppen ezért szeretném nektek bemutatni, hogy gyertek minél többen, mert igazán japán hely ez. Köszönöm szépen!和塚町の町へ来ていただきまして、この和塚町を見ていただきましたら分かりますようにお茶畑で囲まれてまして、でこれを町づくりで生かそうということで茶源郷なんて言いましてね、桃源郷じゃないですね、桃ではありませんけどもそれは無理やろ1ヶ月ぐらい前に新発売前は缶だったんですで、茶園までいただきます。いただきます。何せ昨日オープン外もね。はいはい。